Sziasztok, csak ebben a mai videóban az új biciklimet fogjuk bemutatni. Jó, tudom, hogy elmúlt 200 feliratkozó, de mindegy. Régen elmúlt 200 feliratkozó. Már 58-al felülmúltuk. Kezdjük is. Ugye ez egy 26-os felnőtt méretű bicikli. Ebben a mai videóban menni is fogunk vele. Zöld színű. Terepre nem alkalmas. Gyorsulás, rohadt jellemzői, rohadt vastag kerék, állítható sárvédő, tuning, úgy hívják. Utána második fontos jellemző, alacsonyan van a kormány, ott az ülés, és rá kell hajolni a biciklire. Na, most megyünk vele. Ugye belevem jó szögbe a kamerát, és csinálok egy jó képet. Igen, megyünk is vele, és megállítom azt. Sziasztok, fölütöm rá. Mondom, hogy alacsonyan van akkor. Jaj. Nézzük vele egy gyorsulást. Jó, kezembe fogom a telefont, így csak elsőbbéket tudok izélni. Óvatosan gyorsulgatok, óvatosan. Kinézzünk, hogy jön-e valami. Kimegyünk. Ja. Lekanyarodunk, kis fék. És itt már elmenjek, gondolom arra. És ennyi lett volna ez a mai videó. Majd egy valami sortanyag kerül fel az előzetesből. Rövid videó. Na, csőztök!